Egyre gyakrabban fordul elő, hogy nem figyelek az étkezésre. Gyors ételek, sült ételek, növényi olajok, kukoricaolaj, állati zsiradék, tartósítószerek, adalékanyagok, tudom, hogy nem tesz jót nekem. És eléggé köztudott, hogy napjainkban gyakran hiányoznak étrendünkből az eszenciális, DHA-ban gazdag omega-3 zsírsavak, amelyek hozzásegíthetnek a jobb életminőséghez. De kinek van ideje, hogy ennyi mindenre odafigyeljen? Mostanra úgy tűnik, mindenki tisztában van azzal, hogy az omega-3, különösen a DHA bevitel növelése mindenki számára hasznos lehet. De ki akar annyi halat megenni? Új továbbfejlesztett Forever Arctic Sea. Ez a természetes hal és tintahal olaj szabadalmaztatott keveréke. Igazán kiváló természetes DHA forrás. 33%-kal több DHA-t tartalmaz. Az EPA és DHA hozzájárulnak a szív megfelelő működéséhez, az agyműködés és a látás fenntartásához, optimális egészséget és jó közérzetet biztosíthat. Ez egy kiváló és korszerű, omega-3-ban, DHA-ban és EPA-ban gazdag étrendkiegészítő a piacon. Tudom, hogy a Forever Arctic Sea-vel és egészséges életmóddal a kellő mennyiségű omega-3-hoz juthat a szervezetem. Valóban észrevettem a különbséget. És most, hogy elhatároztam, egészségesebben táplálkozom, úgy döntöttem, hogy egy kiváló omega-3 forrást biztosító terméket használok. A Forever Living Products Forever Arctic Sea Super Omega-3 termékét, DHA-ban gazdag tintahal olaj. 33%-kal több DHA. Kategóriájában ez az egyik legjobb omega-3 étrendkiegészítő. Új és továbbfejlesztett Forever Arctic Sea a Forever Living Products-tól. Ez egy igazán egészséges fogás.